Sziasztok, és üdvözöllek titeket itt a podcast mai adásában, amiben nem lesz másról szó, mint a Bitcoin áráról, illetve az egész piacnak a helyzetéről, és megpróbáljuk egy kicsit körbejárni azt a kérdéskört, hogy when pump sir. Nézzük is meg, when pump sir. Ezt nem máshogy fogjuk tenni, mint a Bitcoin csártyán keresztül, illetve átugrunk majd utána az Ethereum csártyára is egy kicsit. A legutolsó videómban lévő árszintet, azt itt ezzel a gyönyörű szép rózsaszín szaggatott vonallal jelöltem, és azt is mondtam, hogy nem vagyok nagyon bikás a jelenlegi piacra, és volt is egy felszúrás, ami egyből visszaesett, ez most heti nézetbe a chart, és most ki is töröljük innen ezt a rózsaszín vonalat, mert túl sok lesz a vonal. Szerintem, amire most várunk, az az, hogy a Bitcoin mit fog csinálni, mert ugye ő határozza meg a piacot. Nincs mese, amerre a Bitcoin megy, arra megy a piac. Ha a Bitcoin felfele indul meg, és át tudja törni ezt a 29 és 31 ezer közötti árszintet, és fölötte is tud maradni húzamosabb ideig, 1-2 hónapig, felszúr felfelé, és utána ezt egy visszateszteli, és ott meg is marad, akkor lehetünk bikásak szerintem. Ameddig ez nem történik meg, addig az alsó árszinteket nézem. Itt nem más nézek, mint Bitcoinnál ezeket a leszúrásokat, ami nem konkrétan egy árszint, most itt tudom, hogy egy vonallal van bejelölve, de ez úgymond egy price range. Tehát mondjuk azt, hogy ez a 24 ezer dollár környéke, ez a következő target. Hogyha leesik ide a Bitcoin, és itt megint oldalazik, és onnan is elkezd esni, akkor a következő árszint, ahol megfoghatjuk, az a 20 ezer dollár környéke. Ha az se tart, akkor all-time low. Illetve nem all-time low, de hogy a mostani ciklusnak a lója 15 ezer dollár környéke, 16 ezer dollár, valahogy így. Nem szeretném, és nagyon remélem, hogy nem így lesz, de jelenleg benne van a pakliba. Ez is. Ha átnézünk Ethereumra, akkor láthatjuk, hogy ez is heti nézetbe. Itt már jelenleg alá is szúrt a legutolsó lónak. Gyakorlatilag ugyanaz igaz Ethereumra is, árszintek szempontjából, mint Bitcoinra. Most tegnap meg ma felreppentek a hírek, hogy Vitalik Buterin megint rengeteg sok Ethereumot ad el. Zárójelbe megjegyzés, ha Richard adott volna el Hexet, már nem is tudom, a CNBC is erről beszélne. Vitalik elad, dumpolja a saját tokenét a saját közösségére, az meg se üti senkinek se a fülét, ez nem számít. Na mindegy, tehát Ethereumnál is a következő árszinteket nézzük, ugye 1600 körülbelül, utána 1300 körülbelül, utána 1000, és utána 800. Én szoktam viccelődni azzal, hogy lesz itt még 600 dolláros Ethereum, de megint csak azt mondom, hogy remélem nem így lesz. Azért készítettem el ezt a videót gyakorlatilag, mert mindenki azt hajtogatja Twitteren, meg az összes nagy YouTube account azt mondogatja, hogy Bitcoin következő ciklusban bőven 100 ezer dollár fölött lesz, 150, 130, 180 ezer, 200 ezer, 300 ezer, ilyesmi számok vannak. Kérdésem, de mi van, ha nem? Arra fel vagyunk készülve, hogyha nem, hogyha megáll 90 ezernél ebbe a ciklusba? Arra fel vagyunk készülve, mert szerintem nem hiszem. Akárkit néztek interjút, mit tudom én, Raoul Pal, Ark Invest, ugye Cathie Wood, nem is tudom, mindenki ilyen rohadt nagy számokkal dobálózik, meg most nem régen talán volt a CNBC-n egy valami ilyen, azt hiszem Bloombergnek az egyik ilyen gazdasági elemzője, Tom Lee-nek hívják a csávót, ő is azt mondta, hogy ha jóvá hagyják a Bitcoin Spot ETF-et, akkor 180 ezer dolláros Bitcoin. De mi van, ha nem? És ezért szerettem volna ezt a videót elkészíteni, hogy legyünk arra is igenis felkészülve, az is az asztalon van, hogy ez a 100 ezer dolláros Bitcoin, ez lehet-e rohadt nagy scam, egy átverés olyan szempontból, hogy igenis megáll előtte az árfolyam. A retail investorok már így is ki vannak költekezve, nagyon hosszú volt ez a bear market, és elég könnyű lenne kiszórni az embereket azzal, hogy felmegyünk csak, nem tudom,
80-90 ezer köré, és masszív eladásokba ütközünk. Ehhez még hozzátartozik az is, hogy ha jóvá hagyják a spot ETF-et, sőt már most is ugye szarrá van leverage-elve a bitcoin, de hogyha jóvá hagyják, akkor belépnek a nagy institúciók, és ők nem úgy vásárolnak, mint te meg én, nem ilyen fejjel, hanem ott egy egész elemző csapat van, aki elemzi folyamatosan 100 helyről összeszedett információt, hogy mikor érdemes befektetni és mennyit, és ők iszonyú stratégikusan fogják befektetni a pénzüket, sőt már szerintem fektetik is. A lényeg, hogyha úgy gondolja majd a piac, hogy $90,000, akkor annyi lesz és kész. Innentől kezdve gyakorlatilag ez egy nagyon komoly játék lesz, mert innentől kezdve nem csak az elvetemült technológiai emberek fektetnek be gyakorlatilag, akik kíváncsiak, hogy mi ez a bitcoin történet, meg hogy mi lehet belőle majd később, hanem innentől kezdve jönnek a mindenféle pension fundok, jönnek a BlackRock féle nagy institúciók, és megváltozik a játék. Gyakorlatilag azt lehet mondani most már, hogy a bitcoinnek a megtérülései azok csökkennek ugye mindegyik ciklusról, ahogy látjuk a bitcoin chartján, ciklusról ciklusra egyre kisebbek a returnok, egyre kisebbek a hozamok, egyre kevesebbet megy. Az előző toptól, tehát az előző top az volt mondjuk $20,000, és 69,000-ig az már csak egy 3 pont valami X. De viszont az előtti búrámba $1,000-ról $20,000 az egy 20x. És azelőtt meg még nagyobb volt a hozam. Nyilván, ahogy nő a likviditás, ahogy nő ez az egész asset class, úgy csökkennek majd vele együtt a hozamok. Most nagyon-nagyon mindenki rá van kattanva erre a BlackRock Spot ETF-re, de jelenleg még nem látom azt, hogy lenne annyi erő a piacba, hogy ez a csillagos egekbe repítene minket, ugyanis látjuk, itt jött ki a hír január 15-én, ha átváltunk napiba, akkor jobban látszik, nem január, bocsánat, június 15-én, hogy jön ki a Bitcoin Spot ETF, és azért is jelöltem be ilyen nagyon szépen a charton ezt a napot, hogy lássuk, hogy milyen hatása volt a piacra. Fölrepített minket 25,000-ről 30,000-re, de utána megint nem volt annyi energia a piacban, hogy ezt meg is tartja, ezt az árszintet. Ha megkérdezitek, hogy miért pont ez a 29 és 31 ezer dollár közötti szint, akkor pedig annyit kell tenni, hogy visszamenni a charton és megnézni napi nézetbe, hogy mit csinált a Bitcoin. Egyből látjuk, hogy ez az árszint 2021. januárja óta van itt velünk, akkor áttörte a Bitcoin, átvitte, mint kés a vajat, utána pedig mint support zóna volt jelen, utána szintén support zónaként reagált, utána később pedig úgy vitte át lefelé, mint kés a vajat, majd visszajött, oldalazgatás, most pedig megint egy hatalmas nagy rezisztenciát képez az, ami eddig support zóna volt. Egy szó mint 100, nagyon sok ármozgás volt ebbe a 29 és 31 ezer dollár közötti árrange-be, és mivel a piac egyre okosodik, az emberek nem hülyék, az institúciós investorok nem hülyék, gyakorlatilag mindenki erre vár, szerintem, hogy áttörjük végre ezt a nyomorult árszintet. Megint csak mondhatjuk azt, hogy most már ugye kínaiak is játszanak, most már az arabok is beszállnak, az arab országok, így már meg fog változni a csecsemő fekvése, és nem tudhatjuk, hogy ők például mikor gondolnak úgy, hogy let's pump. Úgyhogy az is még benne van a pakliba. Elég bonyolult lesz most már így az összképe a bitcoinnak, illetve az egész kriptopiacnak. A piaci áttekintéshez hozzá szeretném még venni a Fednek, tehát az amerikai központi banknak a banki alapkamatját. Ezt tudom, hogy száraz téma, de baromi fontos. Jelenleg ez az 5,5%-os banki alapkamat van Amerikában, és a következő Fed meeting a szeptember 20-án lesz, egy pár nap múlva, 16 nap múlva. A piac jelenleg 93%-ban azt árazta be, hogy nem lesz banki alapkamat emelés. Ha ez mégsem így lenne, és emelnénk 25 bázispontot, az csak 7%-ba árazta be a piac, tehát az egy hatalmas nagy gyomros lenne
úgymond, de nem csak a kriptónak, hanem minden másnak is. S&P 500 arany. Hogyha az azutáni meetingre nézünk, ami november 1-e, ott már más a helyzet, ugyanis a Fed elnöke Jerome Powell elég sok beszédébe kijelentette már, hogy egyáltalán nem biztos, hogy nem lesznek következő alapkamatemelések. Ott már 35%-ba azt árazza be a piac, hogy lesz egy 25 bázispontos emelés, illetve 2%-ba már azt is, hogy lesz egy még nagyobb, egy 50 bázispontos, ha bár ennek azért elég csekély az esélye. De ahogy most nemrég kijöttek a munkanélküliségi adatok, például Amerikában most nőtt a munkanélküliség, ami azt jelenti, hogy a Fednek ez a QT, Quantitative Tightening taktikája működik. Ami azt jelenti, hogy talán nem kell majd következő emelésekhez folyamodniuk, de nem tudjuk pontosan, figyelni kell ezeket a meetingeket, ezek fontos dátumok lesznek: szeptember 20, november 1, december 13, január 31. Hogyha követtek minket Twitteren, amit tegyetek meg, @pulshexhu, meg Instagramon is, @pulshexhu, akkor ott folyamatosan én nyomom az infót, amint megtudjuk az emeléseknek az értékét. Most nézzünk is át a Pulse Chain chartra, illetve Hexre. Itt volt a legutolsó videónk, ahol a fehér vonal van, és akkor abban a videóban mondtam, hogy szerintem még megyünk lejjebb, és mentünk is lejjebb. És én ezt még mindig tartom, hogy szerintem megint megyünk lejjebb. Ugye megint gyönyörű szépen kiadta a chart, hogy volt egy leszúrás ide, és általában ha egyszer leszúrtunk ide, és egy downtrend van, egy lefele jövő trend van, akkor azt az árszintet el fogjuk érni. Gyönyörű szépen ki is adta ezt a Pulse Chain chart, és szerintem meg fogjuk nézni még ezt az all-time low-t is, és lehet, hogy alá megyünk. PulseX-nél ugyanez a képlet, ugyanez leszúrt, utána le is jött arra az árszintre, szerintem még fogunk még lejjebb jönni. Hexnél, ez a Pulse Chain-nek a Hex chartja, ugyanez, leszúrás, sőt még alá is ment, aztán, hogy a Hexnek az ára hogy fog alakulni, az nagyon érdekes, ugyanis ha a PLS-ben nézzük, tehát a Pulse Chainhez viszonyított értékét nézzük a Hexhez, akkor egy folyamatosan erősödő tendenciát látunk. Ez nem pénzügyi tanácsadás, mindenki azt csinál, amit akar, mindenki úgy értelmezi ezt az információt, ahogy akarja, én csak leolvasom azt, amit a chart mond. És nézzünk rá a zenre is, mert ott is ugyanezt történt, hogy volt egy baromi nagy leszúrás, és most azt látjuk, hogy az ár jön le szépen, és valószínűleg el fogja érni ezt az árszintet, lehet, hogy még alá is megy, nem tudom, attól fog függeni, hogy Jack Levin mikor jelenti be a hamarosan induló 300 napos aukcióknak a dátumát. Már voltak ilyen pletykák, hogy október 8, de még semmi hivatalos kommunikáció nem volt. Gondolom azért csak meglódul majd egy kicsit a zen, hogyha lesz valami hivatalos kommunikáció. Én ennyit szerettem volna elmondani ebbe a videóba, hogyha lenne bármi kérdésetek, akkor azt vagy hagyjátok itt a videó alatt a komment szekcióba, vagy pedig gyertek be a Telegram csoportunkba, ahol tudtok kérdezni tőlünk. A Telegram csoporthoz a linket a videó leírásában megtaláljátok. Hogyha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, valamint osszátok meg a tartalmat. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, és a következő videóban találkozunk. Addig is vigyázzatok magatokra, és sziasztok!